Majdnem 25 évvel ezelőtt volt, hogy kipróbáltam valamit. Mindig kedves voltam, meg félénk is. A lányok ezt nem nagyon értékelték. Mondták, hogy barátságos vagyok, meg minden, csak hát volt, hogy én nem barátkozni akartam velük. Van az a gondolat, hogy bunkóságra buknak a nők, úgyhogy eldöntöttem, hogy kipróbálom. Vajon tényleg bejön nekik? Működik? Szombat, tehát diszkó. A diszkóban éjféltől mindig két lassú szám volt. Egy lányról tudtam, hogy nemrég szakított egy közös ismerősünkkel. A lányt nem ismertem, se semmi, de mindegy is volt. Indult a lassú szám, átváltottam tesztüzemmódba, bunkóság bekapcsol. Gyorsan odaléptem hozzá, és felkértem táncolni. Határozottan álltam ki, és jött is a parkettre. Aztán lassúzás, de közben persze magyaráztam mindenféle baromságot. A lehető legnyomulósabb szarságokat mondtam, hogy milyen szép, mennyire tetszik, régóta bejön, stb. Minden ökörséget mondtam, ami csak eszembe jutott, tahón, ahogy kell. Gondoltam, hogy kizárt, hogy ez működjön, de nagyon le akartam tesztelni ezt az elméletet. Lement az első szám, amit végig szövegeltem, és érdekes, de a második lassú számnál se hagyott faképnél. Megvárta azt is. Azt is végigpofáztam. Toltam tovább, hogy mennyire bejön, tetszik a ruhája, mennyire csinos. Tényleg, amiről úgy gondoltam, hogy egy nyomulós tahó mondana, azt kimondtam, tánc közben bele a fülébe. Ugye két lassú volt, és közeledett a második szám vége, úgyhogy gondoltam, rákérdezek. Mi lenne, ha járnánk? Ugye járnál velem? Erre ő? Rendben. Én meg totál ledöbbentem. Mi a túró? Igent mondott. Megbeszéltük, hogy majd amikor végez, én megvárom a busz megállóban hétfőn. Elbúcsúztam a lánytól, kimentem a diszkó elé. Haver kérdi, hogy mi van, mondom neki, hogy járunk a lánnyal. Ő is nézett egy nagyot. Alig hitte el, de nekem is nehéz volt elhinnem, hogy kb. 6 perc alatt sikerült egy lányt felszednem. Persze tegyük hozzá, hogy én nem akartam bunkó lenni, csak teszt volt ez az egész. Na mindegy, hétfőn aztán megvártam a busz megállóban, de normálisan beszéltem akkor már. Kérdezgettem, érdeklődtem mindenféléről, ő mit szeret zenében, mi a hobbija, ilyesmi. Kedvesen próbáltam érdeklődve beszélni, de az meg nem jött be neki. Ha jól emlékszem, még egyszer azon a héten megvártam a busz megállóban, de aztán jött a hétvége. Mikor közeledtek a lassú számok, akkor odajött hozzám a barátnője, és mondta, hogy beszélne velem, úgyhogy lassúzzunk. Mondtam neki, hogy oké. Aztán lassúztam vele, ő megmondta, hogy a barátnője meggondolta magát, és mégsem akar velem járni. Igazából nagy kő esett le a szívemről, mert hát ha a bunkóság jött be neki, akkor az úgy nem én vagyok. Szóval egyáltalán nem passzoltunk össze. Mondtam a lánynak lassúzás közben, hogy nyugodtan mondhatta volna a barátnője is, nem harapok. A lényeg, hogy a teszt megvolt, és az eredmény megdöbbentőnek bizonyult. Valóban működött a bunkóság, és 6 perc elég volt arra, hogy valaki igent mondjon nekem. Igaz, utána a következő hétvégén már szakított is velem. Viszont dupla győzelem volt, mert így táncolhattam a lány barátnőjével is, aki viszont totál az esetem volt. Még csak fel se kellett kérnem, ő kért fel engem. Szóval a tapasztalataimat megosztva annyit mondok, hogy bár a bunkóság működhet, de nem éri meg. Ha igent mond a lány, akkor azért nem, mert valójában nem vagy bunkó. Akkor utána, ha visszaváltasz normális, szendes srácba, akkor úgyis elhajt. Ha meg nemet mond a bunkó viselkedés miatt, akkor azért nem éri meg, mert lehet, hogy neki meg az jött volna be, ha kedves vagy vele. Ha van női nézőm, az kommentelje már ide, hogy ez hogy működik. Nekem a mai napig hihetetlen, hogy valamelyik lánynak, nőnek, a bunkóság jön be, és nem bírnak rá nemet mondani. Szóval nem tudom, de annyi biztos, hogy egy kis határozottság nem árt. De én azt javaslom, hogy ne legyetek bunkók. Ennyi lenne a tanulság. Még zárásnak. Néhány hete hajtottam az ebicajommal, és ezt a sapkát találtam az út mellett.
valaki elveszítette. Szerintem elég nyerő. Rákerestem, valami bangladesi márka, $30 újonnan. Örülök, hogy megtaláltam. Néha találok ilyen jó dolgokat az út mellett. Ez a motoros kesztyű is onnan van.